Üdvözlök mindenkit a mai videóban, én Verebélyi Tibor vagyok, és ezzel a videóval a projektmunka egyes feladatot szeretném teljesíteni. Eredetileg egy autó bemutató videóval érkeztem volna, de sajnos az autóm az most szerelőnél van, úgyhogy sajnos nem az igazi autómat fogom bemutatni, hanem mivel sajnos elég sokat fogyaszt az autóm, ezért szerencsém volt hozzájutni egy ilyen kis jeles Ferrarihoz, úgyhogy most ezt fogom bemutatni. Szerencsére eléggé strapabíró, úgyhogy nem nagyon esett baja. Lássunk is neki, bontsuk ki. Egy töltetőkábel ki is pottyant, egy USB töltőkábel, használati utasítás, és maga a lényeg az autó. Hát ez kelleni fog egy csavarhúzó, úgy néz ki. Szerencsére találtam is egyet. Na, próbáljuk is ki. Erre a feladatra egy másik telefonra lesz most szükségem. Kapcsoljuk be az autót. Nos, kipróbáltam a járművet, és eléggé szórakoztatónak bizonyult. Eléggé strapabíró az aksja is, illetve többször ütközés hatására sem lett semmi baja. Ameddig tölt a játék, addig el lehet az alkalmazásban még ütni az időt versenyzéssel is. Ennyi lett volna a mai videó, nagyon szépen köszönöm a megtekintést, minden jót!